Úristen, ez hatalmas! Ahány szobrot kitalálsz vakon, annyiszor 10 000-et kapsz. Ez egy ember. Ez egy ember. Ez nem állat. Majom? Oh yeah! Szóltál volna, hogy ez ilyen közel van? Hát, hallod, ez nagyon nehéz. Ez most milyen? Valami dudora is van, ez a 10 000-es kell pedig. Hát nem tudom, kecske? Ahhoz nagy. Kutya? Ez valami kis vékony. Nem tudom, valamiért egy gólya jutott eszembe. Hát, ez tuti valami madár, nem? Oho. Itt van egy dudora. Ez egy gólya. Komolyan egy popsihoz hoztál? És ezt fogdostam? Mondjuk egész jó. Vannak fülei, dagi füle van, panda. Yeah! Ó, ez nagyon nagy. Fel se érem a tetejét. Pockos, nyúl. Lassan nagyon gazdag leszek. Aha, itt vagy. Ez jó nagy. Olyan, mint egy nagy disznó. Ez egy disznó, ez egy óriás disznó. Szia Főni! Szereztem 30 000 forintot, valamelyik állatot nem adod nekem? Adrikám, még 10-szer ennyit tegyél mellé, és az elefánt a tiéd. Hú,